A legtöbb ember fél a fogorvostól. Igazából mindenki. Na de mennyire is? Ez az erős szívdobogás, elmegy a hangom a félelemtől, az idegességtől. Mi lehet a görcsös félelmünk oka az orvosok szerint? A legintenzívebb, legerősebb fájdalmak közé tud tartozni a bármilyen fogbetegségből kialakuló fogfájdalom. Kemény szavak ezek, de hallgassuk meg a páciensek véleményét is. Az, hogy egy számunkra vadidegen embert hagyunk a szánkban turkálni, az mondjuk egy olyan dolog, ami elég egy intim dolog. A fogorvos általában akkor mennek el az emberek, hogyha valódi fájdalmuk van. Meg azok a csúnya latin szavak, az mondjuk, ami engem egy kicsit megrémiszt. A helyzet nagyon úgy fest, hogy megoldásra szorul, és nem biztos, hogy megnyugtató szavak itt most használnak. Tudok olyan példát mondani, akivel összességében egy ilyen 6-7 alkalommal körülbelül egy 8-9 órát beszélgettünk, úgy, hogy nem nyitotta ki a száját, és nem néztem bele a szájába, és nem készült röntgenfelvétel. Két ujjal itt ütögesd. Vidd át a félelmet innen, ide. Most ütögessétek a szem alatt az arccsontot. Kényelmesen hátrafekszel a székben, miközben tudod, hogy ura vagy a helyzetnek. Csak fel kell emelned a kezed, ha idegesnek érzed magad. Jól van, rendben. Mégis úgy érezzük, van fény az alagút végén, orvos és páciens között lévő távolságtartás csökkenhet. Reménykedhetünk. Nincs olyan típusú fájdalom, amit ne lehetne előbb vagy utóbb megszüntetni. Közelítsük meg a problémánkat kívülről befelé. Ebben a belvárosi rendelőben semmi nincs véletlenül elrendezve. Csinos tárlatvezetőnk a tudatalattink világába vezet minket. A tévében általában relaxációs filmeket, vagyis relaxációs hatású filmeket szoktunk levetíteni. Az 5 érzékszervünk közül egyik sem ússza meg szárazon. Ez egy kézzel szüretelt szegfűszeg, amit banánlevelekbe csomagolva szárítanak meg a napon. Hogyha ezt betesszük a lámpába, és elkezd párologni, megtölti a teret, megtölti a testet, megtölti a lelket, azt látjuk, hogy a szorított öklök szépen lassan feloldódnak, a lebigyeztett szájak szépen lassan legalábbis alapállásba kerülnek, vagy egy picit mosolyra húzódnak. Jó, elvileg ellazultunk. Elmeredünk a képeken, mélyre magunkba szívjuk a nyugtató illatokat, de mi vár ránk a rendelőben? Ott mi lesz majd velünk? Mondjuk 10-15 évvel ezelőtt érzéstelenítőben létezett az érzéstelenítő a lidokain, és pont. Ma már csak azt az egy fogat érzéstelenítjük el. Ez például azért fontos, mert ha valaki munka közben ebédidőben kiugrik, hogy megcsináljunk valami apróságot, de kell hozzá érzéstelenítő, úgy tud visszamenni dolgozni, hogy nem veszi észre ő sem, meg a környezete sem, hogy bármi történt vele. Katit anyukája nyugtatja. Kedves szavakkal próbálja elterelni figyelmét egy igen komoly szájsebészeti beavatkozásról. Mind a 4 bölcsességfogát kioperálják altatásban. Először idegnyugtató gyógyszert kap. Hoztam a gyógyszeredet, jó? Ez egy picit majd fellazít téged. Egy rövid idő után már a rendelőben ül, ahol egy aneszteziológus a legfontosabb paraméterekről faggatja. Majd elkezdődik az altatás. A sebészi beavatkozásoknál, szájsebészeti beavatkozásoknál mindenképpen lehet egy értelmes választás, hogyha ez nagyjából a 3-4 órát meghaladja. Ha összevetjük fájdalom, félelem, stressz, megélt helyzet, ilyen tekintetben ez mindenképpen egy komfortos eljárás. Természetesen vannak kockázatai az eljárásnak. Extrém duzzanat kialakulhat egy-egy beavatkozás után, azonban azt tudni kell, hogy ezek a szövődmények nem az anesztéziának, tehát nem az altatásnak a szövődményei, hanem magának a sebészi beavatkozásnak. 3-4 óra és a 4 bölcsességfog már csak a múlté. Katát megpróbálják a nyugodt, félelemmentes állapotból visszahozni. Kata, jó reggelt, itt a tej, kotyagos a fej. Mint láthattuk, komoly erőfeszítéseket tesznek a fogorvosok, hogy a szinte belénk rögzült félelmet, amit irántuk érzünk, leküzdjék.